saját zsír átültetés, akár mellbe, akár más testályakra komoly műszerparkot igényel. Ezt le is írtuk 3 könyvfejezetben, a megfelelő szakkönyvben. Vannak olyan kanülök, amelyekkel a leszívást végezzük, ezek is lehetnek különbözőek, teljesen más végűek, olyan tompa végű kanül, amin kevesebb lyuk, amin több lyuk van, ami V-formájú, mindegyik individuálisan, személyre szódóan adaptált. Ugyanígy a visszatöltő kanülök is, speciális kanülök, van olyan, amelyikkel kanyarba tudunk tölteni, van amelyikkel nagyon finom zsírszemcséket tudunk tölteni, és hát van olyan speciális kanül, amivel a szöveteket fel tudjuk szabadítani, és alá tudunk tölteni saját zsírt. Ugyanígy a leszívó kanül, a gép, amivel leszívunk, a szűrőrendszer, az ülepítőrendszer, azok különleges műszerezettséget igényelnek, ezért van az, hogy Magyarországon csak néhány helyen érhető el ez a különleges technika, amely a nyugatot már lassan meghódítja.